Köszöntök minden megjelentet a 2023 első testületi ülésén. Az írásban küldött meghívókat mindenki megkapta. A napirendekről a bizottságok tárgyaltak. Megállapítom, hogy a testületi ülés 11 fővel, a 11 jelenlévő képviselővel határozatképes, bejelentés nélkül egy képviselő van távol, Karászi László. Hitelesítő javaslat, bejelentés nélkül Karászi László van távol, hitelesítő Vastaki Judit és Vejmola István képviselők lesznek. Az írásban kiküldött napirendekhez eddig módosítási javaslat nem érkezett. Kérdezem, hogy gondolkodik-e valaki a napirendek módosításán, ha nem, akkor a napirend elfogadását teszem fel szavazásra, aki egyetért a kiküldött 8 napirend, illetve az átülések napirendjeivel az jelezze készfeltartással. Megállapítom, hogy a testület egyhangulag elfogadta a napirendeket. A helyi önkormányzat a saját bevételeinek és adósságot keletkeztető ügyleteiből elő fizetési kötelezettségeinek a költségvetési évet követő 3 évre várható összegének meghatározása az első napirend. A pénzügyi bizottság tárgyalta, elfogadásra javasolja. Vannak-e módosító javaslatok? Ha nincs, aki elfogadja, nyilatkozik. Hoffmann Pál, igen. Ági Csata, Igen. Csurcsa István, Igen. Farkas Zsuzsanna, igen. Füle Zoltán, Igen. Gergi Csillés, Igen. Kis László, Igen. Malackó István, Igen. Vastaki Judit, igen. Vejmola István, Igen. Bukov Máté, Igen. 2023. évi költségvetési rendeletünk megalkotása, pénzügyi bizottság tárgyalta, elfogadásra javasolja, a könyvvizsgálói álláspont szintén. Igen, képviselőasszony. Szó szerinti jegyzőkönyvezést kérek. Részletesen kifejtettem a bizottsági ülésen a véleményemet. Most annyit szeretnék mindenképpen rögzíteni a jegyzőkönyvben, hogy felháborítónak tartom, hogy sem decemberben, sem januárban nem tárgyaltuk a költségvetést külön, hogy egy összevont 3 bizottságot tömörítő másfél óra alatt egy napi rendi pontig kellett volna a város éves költségvetését megvitatnunk, és azt is sérelmezem, hogy a január 31-én benyújtott javaslataim azok nem kerültek be a kiküldött anyagba. Nagyon szeretném, hogy a költségvetésnek a tárgyalása a következő években abban a normális fedelben folynak más településeken is, hogy több ülés előzi meg, külön tárgyalnak a bizottságok, és minden bizottsági tagnak és képviselőnek lehetősége van elmondani a véleményét és feltenni a kérdéseit. Köszönöm. Köszönöm szépen. Képviselőasszony észrevételeit tudomásul vesszük, természetesen a jogszabályoknak megfelelően történt meg a költségvetés előkészítése, a bizottsági tárgyalás is, és természetesen a képviselőasszony javaslatai is bekerültek a költségvetésben, erre bizonyíték a pénzbizottság tárgyalásánál elhangzott, hogy megemeltük a szociális támogatások összegét 500 000 forinttal, és bár nem felelt meg a valóságnak a képviselőasszony tájékoztatása, hogy a baptista egyház nem kapott korábban támogatást, a korábbi években is kaptak támogatást, a baptista egyház támogatása is bekerült a költségvetésben. Egyéb vonatkozású javaslatai pedig nem voltak tárgyalatok, mint a bizottságülésen kiderült, hiszen forrás megjelölés nélkül közel 1 milliárd forintos költségvetési kiadást jelentettek volna. Érdemben ilyen javaslatokat nem lehet tárgyalni. Mehetünk tovább. Költségvetési rendelet, ha nincs több kérdés, akkor a költségvetési rendelet elfogadásáról szavazunk. Az eredetileg beterjesztett költségvetési rendelet elfogadásáról szavazunk. Hoffmann Pál, Igen. Ági Csata, Csurcsa István, Farkas Zsuzsanna, Tartózkodom. Füle Zoltán, Gergi Csillés, Kis László, Malackó István, Vastaki Judit, Vejmola István,
Bukov Máté. Tartózkodom. Igen. Ügyeztük a szavazást. Semmi gond, a képviselőtestület elfogadta a 2024 éves költségvetést. A következő napi rend létszámstopp feloldási kérelmek. Hivatal támogatja a létszámstopp feloldási kérelmet. És a pénzügyelések. Költségvetést érintő kérdésről van szó, tehát név szerinti szavazás, nem szó többséget igényel. Hoffmann Pál. Igen. Ági Csanta. Igen. Csurcsa István. Farkas Zsuzsanna. Igen. Füle Zoltán. Gergi Csillés. Kis László. Malackó István. Vastaki Judit. Vejmola István. Bukov Máté. Igen. 11 egyhangú. A Napsugáró oda egyes személyi juttatás és járulékai előirányzat megtakarítások átcsoportosítása. Pénzügyi bizottság tárgyalta, elfogadásra javasolja. Nyilatkozunk. És az Oktatási Bizottság is. Hoffmann Pál. Igen. Ági Csanta. Igen. Csurcsa István. Igen. Farkas Zsuzsanna. Igen. Füle Zoltán. Gergi Csillés. Igen. Kis László. Igen. Malackó István. Igen. Vastaki Judit. Igen. Vejmola István. Igen. Bukov Máté. Igen. 11 egyhangú. Következő. Napsugár. A Napsugár és a horvát óvodák bővítésére és felújítására vonatkozó kiviteli terv elkészítésére kiírt tervezőpályázat elbírálása a Házplusz Kft. Ajánlatának elfogadását javasolja a pénzügyi bizottság. Van-e kérdés ezzel kapcsolatban? Nincs, aki elfogadja. Hoffmann Pál. Igen? Ági Csanta. Igen. Csurcsa István. Farkas Zsuzsanna. Igen. Füle Zoltán. Gergi Csillés. Igen. Kis László. Igen. Malackó István. Igen. Vastaki Judit. Igen. Vejmola István. Bukov Máté. Igen. 11 egyhangú. Tököl közigazgatási területén haladó H6-os évvonalra készített településrendezési eszközök módosítása. Bizottság tárgyalta. Elfogadásra javasolja. Igen. Először a határozatról, a településszerkezeti tervről szavazunk, aki elfogadja jelenleg készlettartással. Köszönöm. 10 igen. Egyhangú, igen. 11 egyhangú. És a rendelet elfogadásáról szavazunk név szerint. Hoffmann Pál. Igen. Ági Csanta. Igen. Csurcsa István. Farkas Zsuzsanna. Igen. Füle Zoltán. Gergi Csillés. Igen. Kis László. Igen. Malackó István. Vastaki Judit. Vejmola István. Igen. Bukov Máté. Igen. Egyhangú 11. Igen. Véleményalkotás rendőrkapitány kinevezéséhez korábban Novák Sándor megbízása idején méltattuk a tevékenységét és támogattuk, így a bizottsággal együtt javaslom a testületnek, hogy támogassuk Novák Sándor rendőrkapitányi kinevezését. Készfeltartással szavazunk. Egyhangulag elfogadtuk. Az óvodák és bölcsődék zárvatartási ügyeleti rendje. Bizottságok tárgyalták, elfogadásra javasolják. Készfeltartással szavazunk. Egyhangulag elfogadtuk. Zárt ülés előtt egy ünnepélyes aktusra került sor. Örökben szeretettel köszönjük Slerné Szegedi Annát, a szivárványa volt a vezetőjét, aki úgy döntött, hogy az aktív munkában töltött évek után nyugdíjba vonul, aminek egyrészt örülünk, mert ha neki ez a személyes életében olyan változást hoz, amit jónak értékel és amitől sokat vár, azt nekünk is öröm. Másrészt persze sajnáljuk, hogy elveszítünk egy olyan kedves embert, egy olyan vezető munkatársat, akire itt a testületi munkában mi is mindig számíthattunk, és akire a tököli családok, a tököli gyerekek az elmúlt 42 évben
43 évben mindig számíthattam. Ugye az nyilvánvaló, hogy az Annával való kapcsolatunk mindannyiunknak olyan személyes, hogy ez azért komoly érzelmeket kelt bennünk. Én nagyon megtisztelve éreztem magam, és köszönöm, hogy részt vettem azon a ünnepségen, amelyen a munkatársai búcsúztattak el. Az a hangulat és az a szeretet, amit ott körülvett, az magáért beszélt, és én azt szeretném, hogyha itt a mostani, ebben a körben, és éreztetni tudnánk veled ugyanazt a szeretetet és elismerést, amit irántad érzünk. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük a Tököli gyerekekért, a Tököli családokért és a Tököli város fejlesztéséért kifejtett tevékenységedet, munkádat, és sok sikert kívánok a későbbiekre.